De miért én vegyem fel? És akkor mama veszi, és oda megyünk a Barihoz. Itt nézi, hogy mit lát. Aha, aztán... Itt fogja, és semmit nem kell csinálni, csak így venni. Ja. Ne rak fel YouTube-ra, mert Így? jönnek az állatvédők. Közelebb kell jönni, így. Látja a birkát, mama? Nem. Ott van. Ja, látom. Ó, de kicsi. Közelebb megyünk, így. Így. Jó, látom. És így. És nem kell csinálni vele Semmit, csak itt sem? tartani. Amit lát a kis ablakba, azt veszi a telefon. Jó. Szegény Barikát! Jól megeszi. Megeszik a Bari. Ezt az aranyosat megeszi. Kimogass meg, Matyikát! Tiszta szaros. Be vagy szarva. Mit csináljunk vele? Összeszartad magad. Motorozni le! Én tudnék rajta motorozni. Szegény! Ez a biopűnyíró. Én nem is fogom ezt Most vállalni. nevet volna. Én ezt nem vállalom. Mit nem válasz? Matyi, te vállalod? Nem. Az Évikének a 28. születésnapjára. Hogy ezt a szegény kis ártatlan Isten teremtményét. Megöljük. Én vállalom, de te csinálod, csak azt mondjuk, hogy én csinálom, de ő csinálja. Jó van, kapcsoljátok ki.